A szavazatok 95%-os feldolgozottsága mellett a Vajdasági Magyar Szövetség 6 parlamenti helyet szerzett meg a 250 fős törvényhozásban. Az előzetes eredmények szerint a szerb haladó párt az előrehozott parlamenti választásokon több mint 47%-ot ért el, ami azt jelenti, hogy meg lesz az abszolút többsége az országos parlamentben. A baloldali összefogás Szerbia az erőszak ellen nevű listájának képviselői szerint azonban választási csalás történt. A Vajdasági Magyarság győzött a szerb parlamenti választásokon, jelentette ki Pásztor Bálint, a Vajdasági Magyar Szövetség megválasztott elnöke. A választások nyertese az előzetes eredmények szerint a hatalmon lévő szerb haladó párt. A szavazatok 95%-os feldolgozottsága mellett a Vajdasági Magyar Szövetség megközelítőleg 62 ezer szavazatot kapott, ezzel pedig 6 parlamenti helyet szerzett meg a 250 fős törvényhozásban. Pásztor Bálint Magyarország nemzetpolitikai államtitkársága által tartott sajtótájékoztatón rámutatott, hogy a VMS egy nehéz időszakot a pártelnök Pásztor István halálát követően is meg tudta tartani az erejét. Mint mondta, sokan arra számítottak, hogy egy ilyen tragédiát követően szétmorzsolódik a párt, azonban nem ez történt, egységes és erős maradt. A vajdasági magyarok támogatták a pártot. Egyértelműen mi vagyunk a választásoknak az egyik győztese, hiszen ebben a nagyon-nagyon nehéz helyzetben meg tudtuk őrizni a politikai súlyunkat, meg tudtuk őrizni a befolyásunkat országos és vajdasági tartományi szinten is, és jelen pillanatban úgy áll, hogy országos szinten még a mandátumainknak a számát is növelni tudtuk. Ez önmagában véve egy hatalmas haditett. A baloldali összefogás listájának képviselői szerint egyébként választási csalás történt a vasárnapi választásokon, ezért tiltakozást jelentett be és a belgrádi választások megismétlését követeli. Közleményük szerint a szerb fővárosban a voksok 81%-os feldolgozottsága mellett a kormányzó szerb haladó párt 21 ezerrel több szavazatot kapott, mint a baloldali ellenzéki lista. Véleményük szerint ez csak úgy érhette el, hogy több mint 40 ezer belgrádi bejelentett lakhelyel nem rendelkező embert szállított a fővárosba, hogy támogassa a listáját, ezzel pedig megváltoztatták a belgrádi eredményeket.